Szeretettel köszöntünk benneteket. Most egy picit magyarul beszélek, fordíthatod neki így fülbesugóan, és aztán a Brigittével angolul fogunk beszélni, mert külföldi. 1996-ban vagy 7-ben, mikor elkezdtem keresni a spirituális utat, a beutat a spiritualitásba, már pszichológia szakos hallgatóként mindenféle helyekre elmentem tanulni. És akkor egyszer csak mondták, hogy menjek el egy hétvégi elvonulásra. A Frank and Brigitte workshopra. Hát nem tudtam ki az a Frank and Brigitte, de elmentem. És a Frankről tudtam, hogy ő egy gestalt terapeuta Amerikából, mondom, ez biztos nagyon jó lesz. A Brigittéről semmit nem tudtam. Na mindegy, menjünk. Megérkeztem, beléptem a terembe, és ott állt épp az ajtóban, fehér ruhában, hosszú, szőke hajjal, egy kék szemű nő, aki megfogta a kezem, a szemembe nézett, ugye bemutatkozási pillanat, elmondtam a nevem, és elhúztam volna a kezem, ahogy szoktuk, hogy szia, ez vagyok. Megfogta a kezem, és nem engedte, hogy elhúzzam. Mélyen a szemembe nézett, és abban a nézésben átéltem egy egységélményt, életemben először így reptében, menve napközben, tehát nem meditációban, hanem így egy pillanat alatt valakivel leállt az összes gondolatom. Ugye, amit meditációban célzunk, hogy az elme leáll, és a gondolat nélküli radikális jelenben egységélmény. Ez történt meg mintegy 3 másodperc alatt. Akkor értettem meg, legalábbis azt hittem, mert persze ennek mélységei vannak, hogy ki a Brigitte. De hogy itt valami egészen másról van szó, mélységben és erőben, mint amit eddig tapasztaltam. Úgyhogy meg is kértem, hogy hagyj menjek vele azon hétvége után, ahol ő lakik, hagyj menjek vele, mint tanítvány. Rögtön már hagyj menjek vele. Nem akarok várni még míg jön majd egy év múlva, hanem most az ő házába, ki Ausztriába. És először nemet mondott, aztán igent mondott. Bécsbe volt az első állomás, ahol a padlón kellett aludni. Megmagyarázta, ez miért jó, szufi szempontból. Az ego lerakása, a kényelmetlenségek, amiből aztán sokat kaptam. Később a tolmácsává tett, ahogy most mi Noémit, és reggel 9-től éjjel 1-ig kellett tolmácsolni non-stop. Délután 1-kor már nem tudtam, hogy ki vagyok, meg merre van erre. Megfogta a kezem. Nem baj, végigcsinálod. Szóval olyan erőszint van, meg mélység, meg megvalósulás, ami ritka, páratlan. És ahogy mondtam a délelőtti bevezetőben, talán az egyetlen nő, akit ismerek, hogy mióta ismerem, 22 éve egyetlen játszmát nem csinált velem. Egyetlen egyet sem. Már megszoktam a napi 3-5 játszmát, mint alap a normál életben az emberektől. Tudjuk, hogy a férfiak milyen játszmásak tudnak lenni, de a nők is. És számomra ő egy guiding light, tehát egy iránymutató fény a nők számára is, a női társadalomban. Hogy hogyan legyünk játszmamentesek, és hogy azt nem lehet csak úgy elérni, hogy eldöntjük, hogy azok leszünk, hanem nagyon komoly belső út, élmények kellenek hozzá ehhez a transformációhoz. Úgyhogy erről fogom kérdezni Brigittét, hogy lett ő ilyen,
hogy tükörként szolgáljon nektek, hogy lehetünk mi is ilyenek, és hogy milyen élményei voltak, és vannak a spirituális úton. So thank you, Brigitte, for being here. Thank you for this elaborate description. Köszönöm ezt a rendkívül kifejtett bemutatkozást. So my question is, the first question, how did you become who you are? Az első kérdésem felét, hogy hogyan váltál azzá, aki vagy. And I know it could be told short or long, but the point is what needs to happen in a person, what happened in you that makes you transform into a being that doesn't play games. Ezt el lehetne mondani hosszan is, röviden is, de a lényege, hogy minek kell történnie egy emberben annak, hogy ennek a transformációnak létre tudjon jönni, hogy ne legyenek játszmák egy emberben, és ne akarjon játszmákat játszani. I guess that the most important thing is that you are missing something. Talán a legfontosabb dolog, hogy hiányolsz valamit. So this missing awakens a longing. Ez a hiány, ez felébreszt egy vágyakozást. And that happens in childhood already. És ez már a gyermekkorban megtörténik. And there is no child that doesn't know loneliness. Nincs olyan gyermek, aki ne tudná a vágyakozást, ne ismerné a vágyakozást. Jó. Because wherever you are, you have no perfect people around you. This is the world, you know. This would be a complete sleeping station if everything's perfect. Hiszen nincs olyan hely, ahol minden tökéletes körülötted. Hogyha az lenne, akkor ez egy alvási állapot lenne. So then there is no movement, you know. The movement that kicks you, because otherwise this is our tendency. We have to be very honest about it. Hiszen akkor nem lenne, ami úgymond mozgásra késztetne téged. So I had to live in my own world. A saját világomban kellett élnem. And in my own world I could connect with the trees and with the light, with the heartbeat of Mother Earth that is carrying me. És ebben a világomban tudtam kapcsolódni a fényességhez, az anyatermészethez. And I saw all these people around me suffering. És láttam körülöttem az embereket szenvedni. At the same time, people were treating me differently. És az emberek máshogy bántak velem. So not my family, but in school and everywhere. Nem a családom, iskolában és mindenhol máshol. And I felt this is so unfair. És azt éreztem, hogy ez nem fair. What was different in the treatment? Mi volt más abban, ahogy bántak veled? They responded to me trusting. They responded to me respectful. They, you know, like when I said something, it had a weight. When somebody else said something, it had no weight.
bizalommal és tisztelettel fordultak felém, és hogyha én mondtam valamit, annak súlya volt. Already in the school years it happened? Yeah, I was in the 2nd grade, and it was in the 2nd grade, and we had religion. And there was a picture with people in the fire, and we learned who goes to hell and who doesn't go to hell and to heaven and these things. Ez már másodikban volt, és volt egy kép, ahol tűz volt, és arról tanultunk, hogy ki jut a mennybe, ki jut pokolra, és minden ilyesmi dolog. And I said, what happens to the children that die before they can be baptized? És megkérdeztem, hogy mi történik azokkal a gyerekekkel, akik meghalnak, mielőtt megkeresztelkednek. And she said, the teacher said, they also go to hell. And this was not possible. In my framework, this was impossible that a good God does that. I didn't sit down. I started to discuss this. Azt mondta a tanár, hogy ők is pokolra jutnak, és én ezt nem tudtam elfogadni, hogy egy jó Isten ezt tenni. Úgyhogy leültem, és elkezdtem erről beszélgetni. And I was not giving up until she invented an extra room right before heaven for those children. És nem adtam fel addig, ameddig ő ki nem talált egy másik utat ezeknek a gyerekeknek. So egy plusz teret a túlvilágon. I had a very strong feeling about what is fair. Nagyon erős érzésem volt azzal kapcsolatban, hogy mi igazságos. There was a girl who was brought up differently, and they used a different language at home, and the teacher said something like this, and I think behind her back she said something like that. Volt egy lány, aki egészen másképp lett felnevelve, más nyelven beszélt. Or she used the word that was improper. I don't remember what it was, but she made her go in the corner. She put a dirty rag from the board around her face, and she had the whole class mocking at her. Wow. És ez a lány valami rosszat mondatott talán, és beküldte a tanár őt a sarokba, és egy koszos rongyot tett. There are limits. Bekötötte a száját a táblatörlővel, és az egész osztálynak csúfolnia kellett. And I saw how different the response to her and to me was as an example, and I felt it is my responsibility to do something for those people. Azt éreztem, hogy ez az én felelősségem, hogy az ilyen emberekért tegyek valamit. Since I get this from I don't know where, you know, I didn't see that I had done anything special, that I was anything special. I just tried to be a normal child, and it wasn't quite possible, but sort of. So I used this. Csak egy normális gyerek szerettem volna lenni, de ez nem volt lehetséges, hiszen nem tudom, hogy honnan és miért, de azt éreztem, hogy ez az én dolgom, az én felelősségem, hogy tegyek ezekért a gyerekekért. I couldn't stop the teacher. But I went to the girl after that, and I said this was not right. Nem tudtam megállítani a tanárt, de ezután oda mentem a gyerekhez, és azt mondtam neki, hogy and all those to whom things like that happened before, they were all flocking in around me. And they were rocking me in the break and carrying my school bag. I never asked anything. I never understood it, but it deepened this need to protect people that don't have something that I have. Let's put it that way. És idővel körém gyűltek, cipelték az iskolatáskám,
és nem értettem, hogy miért, de... Then I was about 10. The neighbor started to tell me her life problems, you know, which was, I mean, it was from the Jewish husband. She would always be thankful, but now he was treating her bad. All kinds of things, like, you know, this was not really what I was used to, but I listened. So I seemed to be a good listener. És egy jó hallgató voltam. Could you repeat? 10 éves korában szomszéd. 10 éves korában a szomszédja is elkezdett. Because my mother came home late, and I just asked, can I read? Because my mother is not here. So I was put into these situations by life, really, from the very beginning. Szóval csak mesélt nekem, és ő későn ért haza az anyukája, és elmesélte nekem, hogy mi van vele, és csak belekerültem ebbe a szituációba, hogy ott ültem és hallgattam. So basically you had this sense of fairness, justice, protect people. You felt that it's your responsibility, and while others might feel it too, but you actually acted. You didn't just sit quiet. No. Azt érezted, hogy benned van ez az igazságosság, ez a fairness, és amíg talán mások is érezték ezt, te nem csak érezted, hanem cselekedtél is ebből az érzésből. And you noticed at age 9, second grade, that people respect you, they bring your bags. At age 7. At age 7. At age 7. 7 évesen már észrevetted, hogy az emberek tisztelnek téged, hogy hordják a cuccaidat utána. Cuccaidat, meg a táskádat bíznak utána. benned. Bíznak benned. So basically, I have to say it, that at age 7, you were like a saint. Tehát mondhatni, I know you didn't feel it in that way, but that's how people started to react. That's right. To you. That I must say yes to that. Hogy 7 évesen mondhatni, hogy egy szent voltál. Which was even... It was very interesting. My father had that attitude too towards me. Aha, tehát hogy szent, hadd folytsam ezt a részt, hogy 7 évesen olyan volt, mint egy szent. Az emberek bíznak benne, elmondják a problémáikat, ő megvédi őket, hordják a táskáját kérés nélkül, miközben mindezt ő nem látja, tehát ő úgy érzi, hogy ez a normális, hogy ő viselkedik, de a többiek ezt látják, és az apja is így bánt vele egyébként. But he saw in me his mother who died right before I was born. Ő az anyukáját látta bennem, aki csak azelőtt halt meg, mielőtt én születtem. So again, nobody saw me from my perspective. You know? Szóval senki nem engem látott. I was something. Everybody saw this something, and I didn't know where this something was. Mindenki látott valamit, és nem tudtam, hogy hol van ez a valami. This maybe I press. Who? Okay. Yeah. Maybe I lost the thread now. I didn't know where the something was. Yeah, but I was lonely behind it all. And I didn't see that, they saw my needs. They admired something in me which was somewhere which I couldn't catch it. You know, it may be, but then whom does that help? When you're a child, you want to be welcomed as you know, not like something behind you. De egyedül voltam, és senki nem látta ugyanakkor azt, hogy nekem mire van szükségem, és amikor az ember egy gyerek, akkor nem feltétlenül erre van szüksége, és mindig csak kerestem ezt a valamit. And when I was 15, I was thinking about life. And I felt that the people, there must be something wrong with us. I considered myself much more a part of us than this extra something.
And Give her time, please, to translate. amikor 15 éves voltam, akkor azt éreztem, hogy biztos, hogy valami nincs rendben velünk, emberekkel. And I thought, how can we be so stupid? Hogy lehetünk ilyen ostobák? In the sacred books, it says we shouldn't repeat mistakes. Hiszen a Szent Könyvben azt mondják, hogy nem kéne ismételnünk a hibákat. And here we were for thousands of years like absolute idiots running in the rat wheel. És mégis évezredek óta ugyanazokat ismételgetjük. And I became angry. És mérges lettem. You know, I became angry at humanity, but not specifically. I didn't have to revolt, you know. But I thought, good Lord, you know, something's so wrong. Nobody seems to mind. There's something missing. És mérges lettem, de nem konkrét emberekre, hanem az emberiségre is. Azt gondoltam, hogy édes Istenem, hogy nem látjuk, hogy valami hiányzik. And then I looked around in religions, other religions, and it was the same story in the end. I'm not blaming anybody. I understand today the reasoning, but at that time I didn't. És beleástam magam több vallásba, de mindig ugyanoda lyukadtam ki, és nem hibáztatok senkit, az érvelést értettem. I touched upon spirituality, and then I got sick. És mikor érintkeztem először a spiritualitással, akkor megbetegedtem. And that was super. You know? Because when you see death is walking by right now, you know, you cannot say, oh, it will pass. You know, you cannot say that. When you're young, mikor látod, hogy itt sétál a halál, akkor nem mondhatod, hogy el fog menni. És szuper, hogy megbetegedtem. És szuper, hogy megbetegedtem. Yes, we always think this is bad, you know. Every kick that life gives you is fantastic. Minden rugás, amit az élet ad neked, az fantasztikus. És azt hiszük, hogy rossz a betegség, de nem. Mindent fordíts. Aha. We never like it. Soha nem szeretjük. But we have to find out what is behind. What is the diamond in the shit, you know. De meg kell fejtenünk, hogy mi van a szar mögött. Mi van mögötte? Mi a gyémánt a szarban? Mi a gyémánt a szarban? No compost without shit. Period. You know. Nincs komposztálás szar nélkül. Pont. No, this is not very spiritual, but we have to be realistic here. Ez nem túl spirituális, de realisztikusnak kell lennünk. So I'm not a cloud rider. I am right here on this earth. Nem egy felhő lovas vagyok, hanem itt vagyok most a földön. And to appreciate this is not something that you are born with. I mean, I wasn't born with. I have to be very precise. Yeah. És hogy ezt értékelni tud, ez nem valami, amivel születsz. Hogy pontosítsak, én nem ezzel születtem. It looked like all this pain is all around. Úgy nézett ki, hogy ez a sok fájdalom itt van mindenhol körülöttem. And all this stupidity is all around. És a hülyeség szintén. But in that moment, when it hit me that I heard my own voice from outside saying, de abban a pillanatban, amikor meghallottam a saját hangomat kívülről mondani, hogy I must have done something wrong, or I would not have done that unto me. biztos, hogy valamit rosszul csináltam, különben nem történne ez velem. That was like cling. So I am doing this, whatever that is.
Úgyhogy csinálom, amit csinálnom kell, bármi is legyen az. So I didn't have the guilt trap. Nem estem bele a bűntudat csapdájába. I saw this is the power that I don't repeat it because I have been looking for how to get out of this repetition. Can you say that? It's difficult for her to translate. I suggest to repeat so she catches up. All right. My desire was to get out of repetition. Az volt a vágyam, hogy kilépjek az ismétlésből. And the key for this is that it's not the others, it's me. Ez a kulcs az, hogy a kulcs az nem mások, hanem én vagyok. And I didn't feel bad that I didn't get to this earlier. I didn't feel anything about this. I just wanted to live. Rosszul magam, vagy bármit, Now, nem jutottam el korábban, csak I was 25 szerettem volna élni. and I wanted to learn to live before I die. 25 éves voltam, és meg szerettem volna tanulni élni, mielőtt meghalok. So it means I took all my capacities in the direction life. Az összes erőmet és kapacitásomat az élet I had a child at the time, I had a mother at the time, etc., etc., a father, a brother, all kinds of things all around me, separation and losing this illusion and another illusion. But my direction was life. Minden körülöttem volt. Illúzió, szeparáció, apukám, testvérem, de az én irányom az élet volt. And I'm not saying I did everything right. És nem azt mondom, hogy mindent jól csináltam. I did what I could. Azt tettem, amit tudtam. And I moved. Life has to do with movement. És haladtam, hiszen az életem mozgásról szól. There is nothing that allows you to get stuck. Hiszen nincs már semmi, ami megengedi, hogy beragadj. Because I believe, according to my own experience, that we have an inborn system of development. You cannot fall out of that. You can just not look at it, that's all. Az én tapasztalatom az, hogy már a fejlődéssel, egy fejlődési rendszerrel születünk. Van egy velünk született fejlődés bennünk, amit max nem nézünk oda és nem törődünk vele, de ott van, és ha figyelünk rá, akkor kinyílik. Brigitte, after this experience with the sickness and almost dying, you went back to Austria from the United States and you did a 1 year personal retreat, didn't you? 3 year. Go ahead. A betegség és a majdnem meghalás után visszamentél, azt mondjam, ezt egyszerűsítem nektek, visszament Ausztriába, és egy 3 éves elvonulást csinált egyedül. That was the first instinctive retreat, like you did yourself, and then you met, fast forward, you met a Sufi teacher. After my grandmother died, I was 30 by that time. I understood. I don't want to die like this. Miután a nagymamám meghalt, megértettem, hogy én nem akarok így meghalni. You cannot learn to die in the last 5 minutes. Nem tudod megtanulni, hogyan kell meghalni az utolsó 5 percben. So I wanted to start now. This was the intention that I put in the universe, you would call this, you know. At age 30. Age 30. Age 30, yes. And 30, a week later, 30 évesen akkor úgy döntöttem, hogy én most szeretném elkezdeni tanulni. Most szeretném. Megtanulni, hogy kell majd meghalni jól. És egy héttel később, a week later, my brother came with a cassette of a concert of my latest Sufi master. Egy héttel később a bátyám jött egy kazettával, amin a későbbi szufi mesterem
volt. And we were listening together, and we started to meditate together. This was my first time when I started meditating. I was not meditating. I wasn't doing any of this. I was just practical. Együtt hallgattuk, együtt meditáltunk rá, és ez volt nekem az első alkalom, amikor meditáltam. Azelőtt még nem csináltam ilyeneket. And there was something different. És valami más volt. Through the music coming in. A zene által valami más jött be. What came in? Mi jött be? I would say the taste that there is something there. Azt mondanám, hogy az íze annak, hogy van ott még valami. That because I realized when you die, you don't stay here, obviously. Megértettem, hogy mikor meghalunk, akkor értelemszerűen nem maradunk itt többet. Heart is composting. Hiszen a szív az komposztálódik. But then there is another part. No, a part is composting. Okay. Egy részünk elhamvad. So this part has a belonging system. I could always feel God. It was always an energy for me. It was never a face or an idea or. I just always was wondering why they always look in the house, because it's everywhere. But I respected the houses. I went to these houses as a child when there was nobody in, because then I could feel it there too. Mindig azt éreztem, amikor ezekhez a házakhoz mentem, hogy van ott még valami energia. Igen, a templomról beszél. Tehát amikor az emberek voltak benne, akkor nem érezte, amikor üresek voltak a templom, akkor érezte ezt a plusz energiát, amit a szufi mester a zenéjében is érzett. And then I met him after a year, because we have to prepare, right? És It aztán doesn't come so easy. év után találkoztam vele, hiszen fel kell készülnünk, ez nem olyan egyszerű csak. And at the end of nowhere, in 1,000 meters high near Madrid, in a broken down village with tents, I mean, it was not something you expect, but I didn't have expectations. Semmi közepén 1000 méter magasan. I was not so much interested faluban. in reading about it. I was really interested in finding it. És nem így képzelnéd el like this, feltétlenül. It's not, oh, I think she is sitting here, I know. I know it also on another level, right? De engem nem érdekeltek az elképzelések, engem az érdekelt, ami itt van, amit meg tudok fogni. So that changed my life again, like magically. Úgyhogy varázslatosan ez ismét megváltoztatta az életemet. And this was Urucs It was Urucs. Güvenc. Yes. I just tell the crowd that ez egy török szufi mester volt, Urucs Güvenc volt a neve, aki a közép-ázsiai sámán hagyományt ötvözte a muszlim szufi misztikával Törökországban. Yes. És ő lett a mestere. And I heard the music. He was playing the flute, just when he arrived. So it was no anything official, and you have to do this and that. I just felt, I got up and I just started to whirl, És meghallottam a zenét. Flute, az a ney, a szufi fuvola. És elkapott tehát nem formálisan játszott egy rendezvényen, csak elkezdett spontán játszani a szufi mester, és az Brigittát elragadta, és elkezdett rá pörögni, forogni. And as I thought I leave the next morning. És azt hittem, hogy következő reggel elmegyek. And I stayed 3 more weeks. És 3 hetet maradtam még. I felt at home. Otthon éreztem magamat. I felt this is something that sees me. Azt éreztem, hogy ez valami, ami lát engem.
I responded from here. Úgyhogy innen válaszoltam. And I didn't try to find that was what is there, so anybody responding to, you know. Így nem próbáltam That was here. keresgélni. So itt somebody voltam. saw you. Yes. That you were missing in your childhood. Yes. Úgyhogy valaki meglátott téged, Absolutely. amit hiányoltál gyerekkorodban. And because of this strangeness in my childhood, I withdrew, Aha. and I started to block. Because I wanted to be able to walk the street without anybody Grabbing after you. És ezért a furcsaság miatt gyerekkoromban ennél csak befele és befele fordultam, és aztán falakat építettem, hiszen nem akartam, hogyha az utcán megyek, akkor mindig utánam jöjjenek. Igen. So I was there, and that opened my heart so deeply that I was seeing him. És ott voltam, és ez annyira kinyitotta a szívemet, hogy őt láttam. Elkezdtem őt látni. And I saw how he was És doing láttam, things and how he was altogether, right? hogy ő milyen volt, amikor dolgokban benne van, amikor csinál dolgokat, és egyben. And nobody could translate him because he spoke in a very special language, especially at that time when he only started to come out of Turkey. He had sort of 50 words in French, or I always called it Urucsianisch, which was a very specific. Senki nem tudta lefordítani őt. And 50 szót tudott franciául, tök fura francia-török kombinációt beszélt egy kis angollal, és a Brigitte értette. And I had passed my final exams in French, but I hadn't spoken, you know. És már letettem a vizsgáimat francia nyelven, de még nem beszéltem. So he would, and that time he was still working very shamanically, actually. Nagyon sámánikusan dolgozott még akkor. So he was. People would tell them a story, how they were sick and what is. Az emberek elmondták neki történeteket, hogy betegek voltak, és stb. And I put it into 2 words, and he would speak 2 words, and I will make a story. És ő ezt 2 szóban megfogalmazta, és aztán én történeteket kezdtem el mesélni. But it was so natural that people thought we had been working together for 10 years, you know. Annyira természetesen jött, hogy az emberek azt hitték, hogy már több 10 éve együtt dolgozunk. So, and then I spent time with him also in Turkey. Aztán Törökországban is töltöttem vele időt. And I could see that the way he worked was transferred to me to a certain extent. So teaching on that level is not happening through logic. Segítem ezt a részt, tehát hogy történt egy átadás, tehát az Urucs átadta nekem a spiritualitását, és ez nem a logika útján történik, nem szavakkal vagy formális gyakorlatokon át, hanem a sorok között átadományozódott a hagyomány belém. It's the being that functions in a certain way, which is unusual. Ez a másik lénye, being, ami így átjön. And you see that, and you see how it works, and it's the most logical thing in the world to do it like that. És ez látható, hogy my system működik, és ez a világ leglogikusabb dolga az én rendszeremben. I never experienced that before, so I had no idea that this is possible. De eddig ezt még soha nem tapasztaltam meg, úgyhogy nem is tudtam, hogy ez lehetséges. So if I may,
Then, little bit fast forward, you spent more and more time in Turkey, and then you got involved into the main practice of this tradition, and in some Sufi tradition, the 40-day fasting. So you will actually being in a white room for 40 days. And I would like to ask about that. And I'm happy to translate. Tehát, hogy egy kicsit fölgyorsítva az eseményeket, egyszer csak ott találta magát Törökországban, már mélyen benne ebbe a tradícióban, szufi tradícióban, és megtörtént az első 40 napos böjt, ami mind ebben a hagyományban, mind több szufi hagyományban az egyik fő spirituális gyakorlat. És erről fogom most kérdezni, hogy mit élt meg. So, I think this, as I remember your stories, this was one of the main breakthroughs or God experiences or experiences with the divine that you had, and also an experience of confronting with your shadow. So please talk about both. Since I have never visited a chair like this, I had no support from the outside. In my 3 years, I just did it, you know. It was another time, you know. A long time ago, psychiatrist meant not house for me, so psychiatrist was not in the framework. But I knew that I was psychosomatic. That I found out because I had strange sicknesses in my childhood, which were constant. Neki sose volt pszichiátriai betegsége vagy ilyesmi, de azt felfedezte, hogy pszichoszomatikája van, és így ment bele ugye ebbe az elvonulásba, még sose volt előtte ilyen élménye. What happened during the retreat? Let's start with the physical facts. Mi történt az elvonulás alatt? Kezdjünk a fizikai. What did you do? What did you not do? Did you eat nothing? Did you eat something? Did you drink? What was the framework? Mit csináltál, mit nem csináltál? Ettél-e, ittál-e? The framework is that you don't drink and eat during light time. Nem iszol és nem eszel, amíg világos van. So you only drink and eat in the night, and it is just dried fruit and water. Tehát csak éjjel eszel, és csak szárított gyümölcsöt és vizet. And once a week, unsalted soup. És egyszer egy héten sómentes levest. The structure of the day was based on the 5 prayers, which I normally never did. A nap struktúrája az 5 imádság alapján volt. Which I normally never did. Amit ő még soha nem. Amit nem nagyon csinált meg. Igen. So I was since I was not in this regular systems. Úgyhogy én nem a szokásos rendszerben voltam. I had a fantastic experience. De fantasztikus élményem that once someone was reciting the first surah of the Quran, and I could look through the piano. So I realized, oh, this is interesting. Piano. Volt egy fantasztikus élményem, hogy hallottam, amikor a Korán első passzusát recitálja valaki. És aztán átláttam egy zongorán, fizikailag. But what was important for me in it, that I wanted to learn it only through the sounds. Mi volt nekem not through the words. Benne fontos, amit a hang alapján szerettem volna megtanulni, és nem a szavakon keresztül. One person in the room who wanted to learn to whirl, and I said, okay, we meet every Thursday and we will do this. You teach me one line, I teach you whirling. És volt egy ember a teremben, aki szavakon keresztül szeretett volna tanulni. Így megbeszéltük, hogy rendben, akkor találkozunk ekkor, és én tanítok neked, te tanítasz nekem. Whirling, az a kerengő dervis tánc. Tehát a srác kerengő dervist akar tanulni, a Brigitte azt tanította neki, és cserébe pedig ő tanította a hangokat.
So slowly, but he was German, he brought me the words. It was not possible that he didn't give me the words, and I said, oh no, I just left it on the side. Német volt, és hoztál nekem a szavakat, de mondtam, hogy nem, ezt most hagyjuk. And I only was curious about the words when I couldn't remember one word. És csak akkor érdekeltek a szavak, I amikor thought, that's strange. nem emlékeztem Then erre. I was going to find this word. Akkor megkerestem és megtaláltam. And it was surrender. És ez feladás volt. Önmegadás. Önátadás. Megadás. This is a difficult one. És ez nem könnyű. And it stayed difficult for a long time. És nehéz maradt hosszú ideig. However, I only started to pray this when it started to come out of my heart by itself. So this is me, I'm not saying this good and bad, it's just me. Ez nem rossz, ez nem jó, ez csak én vagyok. De amit előtte mondott, hogy akkor kezdtem imádkozni, amikor magától jött ki a szívemből az ima. So then a prayer is real for me. És ekkor válik igazzá az ima számomra. I gave it a time because of this experience. I thought this is important, And it started to be my mantra during the work, because when I was told I should work, I didn't know what to do. I wasn't doing anything. So when it didn't come, I was starting to recite, and I knew what to do. És ez az ima a mantrámmá vált, amit munka közben recitáltam, és hogyha nem tudtam, hogy mit csináljak, akkor So I did know about the power of prayer. Nem tudtam az imának az erejéről. And it had taken me 8 years to get out of the resistance, to have to pray, etc. 8 évembe tellett, hogy kijöjjek az ellenállásból, hogy az ima felé. But I found I was stuck and I wanted to get out, because my choice was still life. De észrevettem ezt If I get stuck, I don't have life. És eldöntöttem, hogy kijövök, hiszen még mindig az élet felé mentem. So I was going through this structure, and I saw it was helpful. Yes. Úgyhogy ez alapján, a struktúra alapján mentem, és láttam, so this was the structure of the retreat. Yes. And then yeah. My life started to unroll like a near-death experience. És aztán az életem elkezdett kibontakozni, akár csak egy halál közeli. Inkább úgy fordítanánk, hogy mint egy tekercs így kigördült, elkezdtem átlátni az életemet, mint egy halál közeli élményben áttekinteni az életemet. And I saw everything that I caused by whatever things I thought were good, intelligent, or this or that, but the pain that I caused was absolutely enormous. And I said, Fordítsd le. És láttam mindent, amit csináltam, a jót, a rosszat, de a fájdalom az hatalmas volt. Átláttam minden fájdalmat, amit okoztam egész életemben másoknak, és ez volt hatalmas, hogy mennyit ártottam. And I was so ashamed. És nagyon szégyeltem magamat. I was not special and this and that, I was just horrible, because I didn't know that I was killing people. És rettenetesen éreztem magamat, hiszen nem tudtam, hogy and cutting open hearts, etc. Átlátta, hogy ártott, és ahogy metaforikusan megölte az embereket, ugye, és ettől nagyon nagy szégyenbe érezte magát. Yes. In that moment when I was really, trashed down to scent, I started to feel this divine love embracing me. And then it was clear, any force that creates me, why should this force be disappointed by who I am at this moment?
Yes. Tehát a legnagyobb összeomlás közepette, mikor átlátta, hogy mi mindent csinált, és elsüllyedt szégyenében, és összeomlott az elvonuló szoba padlózatán, akkor jelent meg az isteni fény, the divine light. And there something really happened. És akkor igazán történt valami. All my special behind me, making me something. Minden különleges dolog mögöttem, ami valakivé tett engem. Has accumulated a certain arrogance, obviously. Értelemszerűen némi arroganciát is vont maga után. And all of a sudden, there were all the mirrors of my idiocy. És hirtelen a saját ostobaságom tükörjeivel találtam szemben magam. And when I came out, És amikor kijöttem, I saw brothers and sisters, and we all are the same idiots, and that's all right. testvéreket láttam, és mindannyian ugyanazok az idióták vagyunk, és ez rendben van. Since then, and this has been many years, because at that time I was 40. 40 éves voltam ekkor. I am learning to love more idiots, and life gives me incredible chances when I look into this world. I sometimes have a hard time, but I have learned to be the axis and to hold the opposites, and not say good and bad, good and bad, good and bad. És azóta is tanulom, hogy jobban szeressem az ostobákat, és tartsam a jót és a rosszat egyensúlyban. A két pólust egyensúlyban tartani, anélkül, hogy azt mondanánk rá, hogy jó vagy rossz, csak ilyen meg olyan, a két pólus megtartani a tengelyben, és elfogadni. And there is one thing, one beautiful saying by Rumi. And he says, there is a place between good and bad. This is there we shall meet. Ruminak van egy gyönyörű mondása, a jó és a rossz között van egy hely, és ott találkozunk. So he is talking about a space beyond death at some point, because this is like a timeless place where the judgment finally dissolves as much as possible. Időtlen tér, ahol az ítélkezés feloszlik, amennyire csak lehetséges. And during these, I had made another fasting, and I saw whatever my parents gave me was what they could, that was an expression of love. That was one thing. Még egy böjtölést tartottam, és láttam mindent, amit a szüleim adtak nekem, és azt is láttam, hogy ezt tudták adni. By that time I also saw that to be a mother was not all that easy. Azt is láttam, hogy anyának lenni nem olyan egyszerű. So I came back and I met with my mother and my daughter, and I told them. Úgyhogy visszajöttem, és találkoztam anyukámmal, és a and we were all crying together. Elmondtam neki, és együtt sírtunk. So, again, a little bit fast forward, because our time is really running. So I would rather now focus, boom, into certain experiences with shorter takes. That during this Sufi retreat, you also, I think, mentioned that a hook of light came down. That was right after. Yeah, so the hook of light came down and led you to the grave of a saint or something like that? Yes. I came out. That was the second retreat, and I was very weak because I had gotten sick inside. Ezt a részt lefordítom. Tehát a második ilyen böjtös elvonuláskor nagyon legyengült és megbetegedett. And I was like an 80-year-old
80 éves nőnek éreztem magam. Very slow, but I was happy. I was in bliss, you know. But this 1 kilometer seemed... És 1 kilométert kellett volna menni, ilyen összezuttyant 80 éves állapotban, noha boldogan. Very long, so in the middle of it, they had already, they were advanced, you know. There was nobody in the street, all bazaars, no chairs, no nothings. Egy üres utca volt, nem volt bazár, székek, semmi, és a többiek, akikkel mentünk, már rég előre mentek. So I said, you know, if I don't find something to sit down immediately, I just have to lie down on the street. És azt éreztem, hogy azonnal le kell ülnöm, és ha nincs azonnal egy szék, ahol leülhetek, akkor le kell, hogy feküdjek itt az utca közepén, olyan gyenge vagyok. And this is when this hook fell, you know, like a silver hook, and whoops, it was hooking me in here. És egyszer csak az égből megjelent egy ezüst horgony, leereszkedett, így fényből levő horgony, és bekapcsolódott az alhasamba, és megtartott. And I walked effortlessly. És minden erőfeszítés nélkül suhanva lépkedtem I tovább. could really not believe it, but it was true. I was there all of a sudden. És hirtelen én is oda tudtam menni. And I just went on my knees and I did this, and my energy started to fill És like half of me. Térdre borultam, ugye előre raktam a két kezemet, és az energia azonnal föltöltött. A féltestemet föltöltötte. And then we went to the second grave of another direction. Ez egy szufi szentnek a sírjánál volt. Tehát oda mentek, és odaérve, oda vitte az a horogőt a szufi szent sírjához, és ott feltöltődött energiával, és aztán mentek tovább egy következő szent sírjához. And the second half was full. Feltöltődött. And then after that I should do a retreat with Frank. Because I thought the first time I felt so fantastic, why should I not share this with you? Next time I said, I cannot work, you know. So Frank said, don't worry, you just come with me, you just sit there, no problem. És aztán a Frank nevű barátja, akit én is említettem, meghívta, hogy együtt menjenek elvonulást csinálni. So I was just sitting there and I couldn't help loving them all. There's my whole I was just love sitting there. És mindezen ugye elvonások után magával a szeretetté váltam, és míg Frank csinálta a műsort, én csak a szeretetet ontottam mindenkire, nem is csináltam semmit, csak szerettem. And he had a method where open envelopes are glued on the wall and everybody has a name on it, you know. So my envelope was full. And I thought, strange. So I took it out and I said, I'm so happy that you are here, I'm so happy that you are here, thank you for being here. I just couldn't believe it, but I realized, you didn't have to do anything. Aha. Tehát ez egy workshop volt, ahol a Frank kiragasztott mindenki nevével egy borítékot, és lehetett egymásnak bedobálni üzeneteket, és akkor Brigitte odament a övéhez, tele volt dobálva üzenetekkel, és olyanok voltak, hogy de jó, hogy itt vagy, nem hiszem el, hogy itt vagy, de sokat kaptam tőled. És akkor rájött a Brigitte, hogy mivel nem csináltam semmit végig, csak itt ültem, nem kell semmit csinálni, csak lenni és a szeretetet ontani. Be here. Légy itt. With an open heart. Nyitott szívvel. And that will do everything. És az mindent megcsinál, you megold. But we always think mindig azt gondoljuk, hogy ezt kell csinálni. But this is many times just our fantasy. Fantázia. Because I don't know what you need. Én nem tudom, mire van szükséged. But I'm here. De itt vagyok. I don't think what would you need. Nem gondolkozom azon, hogy mire lenne szükséged. I'm just here. Csak itt vagyok. And I focus. Fókuszálok. I don't say no. This one is a better face and an older and a younger. Nem mondok rád nemet. You know, I'm here. Itt vagyok. This is what I give. You Ezt know. adom. There's nothing more that I can give. Yes, I can speak, and sometimes it speaks. Valamikor magától beszél a történet.
But sometimes I have to speak because Valamikor people nekem kell don't think beszélnem. this helps when they just sit here. So fast forward a little bit again. Yes. In 99 you finished the Sufi phase, I think. Was it 99? It was a summer solstice, I remember. Yes. I didn't finish anything. Ah, okay. I had a dream, and in this dream, Archangel Gabriel 99-ben egy álmom volt, megjelent Gabriel arkangyal, he had an interesting message for me. és egy nagyon érdekes üzenetet hozott. And in order for me to really remember this, I woke up with my hands like this in the air, stiff like wood. Fölálltam így, és kinyújtottam a kezemet, mint két fadarab a levegőbe, hogy emlékezzek az álomra. Because I needed to learn that I am here to love, Meg kellett tanulnom, hogy szeretni vagyok itt. which at another time I had an experience and I denied it. Korábban ezt megtagadtam, And Uruch said to me, és Urucs mondta a mesterem, hogy this is ez an archangel appearing in a special human form. tehát mikor a mestere értelmezte az álmát, azt mondta, hogy Gabriel arkangyal így jelenik meg különleges emberi formában. And I said, no, that's too much Azt now. mondta, That's ez túl 2000 sok years nekem. off, that's not it. Ez túl sok már nekeztem. Then, you know, life pushes you De aztán because az you élet- cannot lose your life. Aztán az élet Motor. tovább vitt, nem veszíthetjük el a menetünket. So I had my hands up there and I had to repeat a very complex dream. Mégiscsak megérkezett a Gabriel arkangyal álomformájába, és egy nagyon komplex álmot kellett megjegyeznem, Word by és word. szó szerint visszamondanom, And there was one word that I couldn't remember now. és Guess which egy one. szóra nem emlékeztem, csak egy szóra. Na, melyik volt az? The beautiful word of surrender came Az in. megadás, az önfeladás, surrender, önátadás. So it was not my judgment that was important, whether this was good, bad, too early, too late. It was just one way, you know, the divine shows itself in a framework so that you cannot say, oh, it was nothing. Right. Tehát, hogy ő megmutatta magát az egész ugye spirituális tanítás ebbe a formába, úgyhogy ne tudjam lesöpörni. And I heard I will teach surrender to the divine love. És innétől az lett a küldetésem, ezt mondta Gabriel arkangyal, hogy a dolgod itt a Földön az isteni szeretetnek a tanítása. That was the message Ez volt az üzenet, in the whole complex story. egy komplex történetbe ágyazva. And I heard myself say a mantra És elkezdtem mantrázni, continuously. folyamatosan, automatikusan belül Amena Visatigna, ezt, amit mond, ezt a mantrát. which means I Ami azt have jelenti, heard and understood. hogy meghallottam és megértettem, ezt jelenti a mantra. And I had to meet Uruch the next day to Másnap tell him the dream. találkoznom kellett a Urucs mesterrel, hogy elmondjam az álmom. I thought he was in Turkey, Azt hittem Törökországban van, but he was half an hour away from me. de kiderült, hogy fél órára van tőlem, itt Európába. I told him the dream. Tehát oda mentem, elmeséltem az álmot, He confirmed the dream. Igazolta az álom hitelességét, And he said, now és azt our mondta, paths will change. hogy a mi kettőnk útja mostantól megváltozik. And I thought, because what I saw, only he knew, and he need never talk to anybody. És ő ezekről sose beszélt másokkal, csak ő tudta meg én. So then I asked myself, who will ever believe me if I say something like És this? akkor azra gondoltam, hogy ki fog valahi hinni nekem, ha elmondom, hogy ez a dolgom. And then a month after that, you appeared, És egy hónappal később megjelent Bence. and you handed me over a letter after the 5 days. Akkor találkoztunk, és akkor én Benceként írtam neki egy hosszú levelet. 17 pages of how much he was waiting for me.
17 oldalban ecseteltem Brigittének, mennyire vártam ezt a találkozást. So I realized I don't have to do anything. És akkor azt láttam, They mondja just ő, hogy whoops, nem kell appear. semmit csinálnom, csak megjelenik a másik. All I have to do is be here. Csak itt kell lennem, jelen kell lennem. So this is, and then my path, but he knew that, my Sufi master brought me to a shaman from Kazakhstan. Igen, a szufi mesterem elvitt engem egy kazakh sámánhoz, Very in the beginning. még az elején. And this family saw, they taught me a dance and they saw that I was going to be a shaman. És ez a kazakh sámán család azt látta a transzában, ahogy táncoltak, hogy a Brigitte később sámán lesz. So he knew that. Ezt az urucs is tudta. And he set me free. És But szabadon I never engedett. left anything. Tehát szabadon engedett a mesterem, hogy innét most már saját utad van. Tehát igazából nem én hagytam őt ott ilyen értelemben, hanem így alakult, ahogy most elmesélte. And then I lived in Nagymaros for És a aztán while. ugye a mi útunk egy picit így összefonódott, és Nagymarosra költözött élni. And I Brigitte. started to sink into the shadow life that simply exists. You know, I was not anymore in this protected clouds És kijött ebből a védett felhőből, úgymond, ami az a szufi kör volt, és így a való világ árnyékaival telelevő valóságába visszajött, és belesüllyedt. And I learned to see the world from upside down. Ugye, és a feje tetejére állítva föntről lefele látta a világot. And I realized, all right, you know, És akkor this is plus elfogadta. minus, that's all. Pluszok, mínuszok. Everything has a complete system. You are a complete plus minus system, otherwise you don't exist. Everything that's existing has these poles. You know. Mindenben ez a polaritás van, és így alkot egy komplett szisztémát. And then you went more and more to Pilis and Dobogókő, and then let's go to the point where you did a 50-day fasting in Dobogókő. Yes. És utána, ez most már 2000, talán 2008-10, when was that, you know? 2000... I was 50. Aha. 2010 körül, mondjuk így, vagy 8 Maybe I was 49 at that time. körül Dobogókön kötött ki, és csinált egy 50 napos böjtöt. Ezúttal nem egy tradicionális keretben, hanem önvezette belülről. Aminek a végén az 50 nap utolsó 7 napján nem ivott, nem aludt. Tehát teljes kimaxolása minden fizikai tényezőnek megtörtént. How was that experience? What did you experience there? Well, first of all, I designed it and I didn't do it under the protection of a master. Tehát nem volt ott, ahogy szokott lenni, semmilyen mesternek a védelme. Ugye általában egy mester védelme alatt csinálunk ilyen gyakorlatokat, itt ez nem volt. So I was listening, I started to receive written messages. Üzenetek kezdtek érkezni, amiket leírt, tehát csatornázott. And I listened to that and I saw images that made me follow. És képek is jöttek, amelyeket elkezdett követni, tehát látomások és üzenetek érkeztek. And I was precisely guided. Pontosan, precízen vezettek, guided. And only later I found out that actually it was a shamanic way of doing it. És később jöttem rá, ahogy a dolgok kinyíltak, hogy ez egy sámánikus út volt, egy sámáni módszer, ami ott megnyílt, kialakult. That led you then to the Native Americans. That's correct. And then to Tuva, to the Tuvan shamans. That's correct. És ez ottani látomások vezették el abba az életszakaszba, ugye, ami a szufi utáni, először Amerikába az indiánokhoz, ahol befogadták és gyógyítóvá avatták,
később pedig a tuvai sámánokhoz Szibériába, ahol szintén ugye képezték. And I learned that my heart is Sufi and will always be Sufi and has always been Sufi in whichever lifetime. És rájöttem, hogy az én szívem szufi, mindig is szufi marad, és mindig is az volt, talán már korábbi életekből is. And my feet are very ancient shamanic feet. A lábaim pedig ősi sámánikus lábak. And my hands a kezeim pedig are all embracing, mindent befogadó, mindent körülölelő. You know, the world, the karok. universe is everything. Every direction that exists has a place in the whole picture. You know, there is nothing that shouldn't be there. This is absurd. Nincsen semmi, aminek nem kéne, hogy ott legyen. Ez egy abszurd gondolat lenne. And I saw the development cycles. És láttam a fejlődés ciklusait is, amik léteznek. And we are now in a development cycle that we have to go through because we did not consciously understand anything because it was not comfortable. És most egy olyan fejlődési ciklusban vagyunk, fejlődési szakaszon megyünk át, amelyik azért szükséges, mert nem értettünk meg mindent. Nem tudtunk eddig mindent megérteni. So, some last words, because yes. we have 30 minutes left and I would like to invite you to do some, maybe we stand up and some Yes. guided experience. So we are all one, Mindegyek vagyunk, and we are all expressing one unique spark of light in the greater light. és mindannyian egy egyéni szikráját a fénynek képviseljük és fejezzük ki a nagy közösből. So we definitely need each other. Mindenképpen szükségünk van egymásra. But if we don't find this completeness inside, De ha nem találjuk meg a teljességet belül, then we will stay dependent. akkor függőek maradunk egymástól. So, this is not a judgment, this is just a fact. Yeah, I nem didn't ítélet. make these facts. Ez nem ítélet, ez egy tény. Nem én találtam ki ezen tényeket, ez így van. And the best place and the only place to change is you. A legjobb hely a változásra a világon te magad vagy. Because of the special quality in you that you bring into this world, you are here today now. A te különleges adottságod, amit a világnak hozol, és ami miatt itt vagy ma és most. So you are important in your difficulty. Fontossá tesz téged akkor is, ha nehézségen mész át. Because overcoming that difficulty helps overcoming the difficulty on a bigger framework also. Mert hogyha a saját nehézségeden túljutsz, akkor egy magasabb szinten is megoldasz valamit az univerzumban. And I can only encourage you Csak bátorítani tudnak titeket arra, hogy to learn trusting deeper. learn trusting deeper. Learn trusting deeper. Hogy tanulj meg bízni, tanulj meg mélyen, még mélyebben bízni. Every day one step, every Minden day nap one step. egy lépést tenni, egyre mélyebben bízni. And this one step, if you make a mistake, you can correct it. No problem. És ha a lépéseid során hibákat követsz el, nincs baj, korrigálhatod őket. And your way knows itself. A te utat tudja önmagát. You are free to choose between the direction of what do you want to support. Szabadságodban áll megválasztani azt, hogy mit szerettél támogatni, melyik irányt támogatod az életedben.
And it is that choice that finally will show up on the larger picture. És ez amit döntesz, ahogy választasz az utadon, az fog aztán megvalósulni. But you have no choice but to be you, period. De nincs más választásod, mint önmagadnak lenni, pont. We waste so much time trying to be the neighbor. You know? Annyi időt pazarlunk arra, hogy a szomszéddá próbálunk válni. You are a complete system Te that is safe in itself. egy kész, teljes szisztéma vagy, egy komplett rendszer, ami önmagában biztonságos. Because that divine light that is holding us, Mert az isteni fény, ami tart minket, and that divine love that is shining in us, és az isteni fény, ami ragyog bennünk, that is same for everybody. az mindenkinek ugyanaz. No passport necessary. Ehhez nincs szükség útlevélre, No special education. nincs oktatásra szükség erre. This is only for here. Ugye ez itt van bennünk. The rest, A többi, you make your steps and grow. a többi az az, hogy tesszük a lépéseinket naponta, és növekszünk. So, this is the basis. Ez that a alapja. This made me strong, but it took me many decades. Nekem ez megerősített, de ez több évtizedbe tellett. I don't think that you will need that long. Szerintem nektek nincs szükségetek ilyen hosszú időre. You know, this was for me to Nekem. prepare myself to what I have to do and what I can teach, because I can only pass on what I experience. Nekem ez azért kellett, hogy felkészüljek arra, amit ma tanítok, mert csak azt tudom tanítani, amit megéltem. Thank you very much. Köszönöm. Álljatok fel, és csinálunk a zárásként egy kis folyamatot, kis saját élményű folyamatot, amit Brigitte fog vezetni. So this is a little tight. Let's move further in here, please. Egy kicsit így megigazítjuk a bútordarabokat, segítsetek segítők hátrébb húzni a székeket. Csinálunk még egy kis teret itt elől. Okay. Don't be shy, I don't bite. Ne legyetek félénkek, nem harapok. Úgy. We won't do anything dramatic. Semmi don't dramatikus worry. nem lesz. Come close. Gyertek come közelebb. Here. Do you come want me to here. keep this here? Stay here? Yeah, why not? Okay. Így, ez az. Gyertek közelebb. Yeah. Úgy. Because since we need each other, Szükségünk van egymásra. it makes a lot of sense that we are here together, right? Együtt vagyunk. So those who want to be here, they shouldn't be outside because they have no more place. Akik benne akartok lenni az élményben, gyertek be, akár kintről is, a sátoron kívül, mind legyünk bent I don't együtt. bite, I promise. Ígérem, nem harapok meg senkit. Little bit more, yes, little bit more. Közelebb, közelebb, ez az. Nagyon jó. All right. So we are all here Mindannyian itt vagyunk, and we remember. és emlékezzünk. Remember the first time in your life when you lost something. Emlékezz vissza az életedben az első olyan helyzetre, amikor elvesztettél valamit. And this part in you is very young and very fragile. Ez a rész benned nagyon fiatal és nagyon törékeny.
This is going to be the most precious part that you have. Ez a részed az egyik legértékesebb részed, ami csak van benned. But at this moment, it is alone and afraid. De ez a részed egyedül van, magányos és fél. You dare to hold this fragile side that is wounded. És merd megtartani ezt a törékeny, megsérült részedet. You hold it with both of your arms. Mindkét karoddal tartsd ezt a részedet. You touch it. Érintsd meg a karjaiddal ezt a részedet képzeletben. It's you. Te vagy az. It's you in the protection of your inner parents. A belső szülőd védettségében levő te önmagad vagy ez. They are not what you had, they are what you would have needed. Ez az, amire szükséged lett volna. They are only here for you. Csak érted vannak itt. They are here to help you go through all the difficulties in your life. Who are they? The inner A parents. belső szüleid azért vannak itt, hogy életeden átkísérjébe, megóvjanak, megvédjenek. So your left side A bal oldalad is the inner mother. a belső anya. The right side jobb is your oldalad. inner father. A belső apa. Whether you had them or not does not make any difference. Akár volt a való életben, akár nem volt neked, mindegy, belül ez megvan. This child És ez a gyermek had a connection. kapcsolatban van. A connection through its soul. Doesn't have to see them, you know. A belső gyermek a lelkén át kapcsolódik. And all around these three, there is a light. És elképzelheted, hogy a belső gyermek, a belső anya és apa hármasa körül van egy fény. Maybe the pain was so deep. Lehet, hogy a fájdalom annyira mély volt, That you were reaching out to the light hogy a fényhez nyúltál ki, and had access to another field. amin át hozzáférhetsz egy másik mezőhöz, egy tágabb mezőhöz. That field Ez a mező is always there and reachable for you. mindig ott van, és mindig elérhető a számodra. So in case your inner parents don't work out, Hogyha a belső szülők nem működnének elég jól, because it takes a while to design them really like a glove. időbe telik, mire kialakul, megerősödik ez a képzet. You go through to another dimension. It doesn't matter how you call it. Átjuthatsz ezen át egy másik dimenzióba is, mindegy, hogy nevezzük. But what is important is Ami fontos benne az az, that you feel belonging Hogy there. érezd az odatartozásodat, So you're not an alien hogy te nem egy anymore. idegen vagy. Your family is born. A te családod
megszületett. I use the word family Használom a család szót, because it's very hard to get out of this structure in this life. hiszen nagyon nehéz lenne ugye kikerülni ebből a struktúrából ebben az életben. And yet, your real parents, És a valódi szüleid, your bloodlines, a vérvonalad have something to offer. is valamit felkínál a számodra. This is what you chose in Ezt order not választottad. to forget why you came here. Őket választottad azért, hogy ne feledd el, miért jöttél ide? So this is why we have to say, yes, this is my father, yes, this is my Ezért mother. mondunk igent, hogy igen, ő az anyám, igen, ő az apám, And you see them as a link to the energy of ancestry, which is thousands of years old. és ugye a szülőket érdemes úgy látnod, mint egy kapcsolatot ahhoz a több ezer éves vonalhoz, vérvonalhoz, amiből jössz. And you breathe into this. És lélegezz bele ebbe. You do not have to love them. Nem kell szeretned őket. It's important to accept. Az a fontos csak, hogy This is the first door. elfogadd, hogy ez van, hogy így van, ez az első kapu. There are so many doors. Sok kapu van egymás után. And since today is a time where couples are not defined from the outside as male or female or whatever, you have to see that whatever coat you will wear, you will remain a plus-minus system. Mivel most már kívülről nem vagyunk úgy meghatározottak, mint régen, ezért belülről kell ugye a pozitív-negatív pólusok mentén meghatározni magunkat. A mental and an emotional side, obviously. Mentális és érzelmi részünk van, Yes. And it is those sides that will act in you and will hate in you and will learn to open up in you. ezek a részeid azok, amelyek működnek, amelyek haragszanak vagy szeretnek, amelyek föl tudnak, If you allow them. ki tudnak nyílni és együtt tudnak működni, ha megengeded belül. So it's all good. Minden jó, And everybody is valuable. mindenki értékes, Except that not everybody can be like you like it. noha nem mindenki olyan, amilyennek szeretnéd, hogy legyen, And also you are not like everybody else likes. és te se vagy olyan, hogy mindenki szeret téged, van, aki nem szereti, ahogy vagy. But we are not here Nem to azért vagyunk itt, fulfill hogy others' mások expectations. elvárásait teljesítsük be. And if we can meet anyway, this is beautiful. És bárhogy találkozhatunk, ez nagyon szép. And if we cannot, it cannot be helped. És ha nem tudunk összetalálkozni, akkor azzal nincs mit tenni. Right now, this is where I am, where you are. Most itt vagyunk, ez az, ahol vagyunk, And I want you to connect with the ground by pulling and making és a lábujjaiddal egy picit így markolj bele a talajba, send hogy, movements like grabbing, yes. hogy érezd, ahogy a talajba bele állsz mélyebben, So your mind roots. hogy úgymond gyökeret, legyökerezzél a tudatoddal. And they are happy. A szomszéd sátorban ennek nagyon örülnek. This is how it works. Így működik a mező. Life is good. Csodálatos az élet, ha nem See? véletlenek. So, if you don't jump on anybody's toes, you can say yes to Mondd, this. hogy yes, ugorj egyet. Igen, Oh. igen, ez az, igen. Woo! Még egyszer. Woo! Woo! Wait up! 3-szor. Yes! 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 Woo!
Igen, you have to say igen. Sorry, my mistake. That's good. Okay. Igen. Igen. One more time. Igen. Még egyszer igennel. Igen. Yes. Igen. Thank you very much. So, it worked. Működött? Yes. The neighbors responded. Válaszoltak a szomszédok. Igen. It can be easier than you think. Sokkal könnyebb, mint gondolnád. You know, just Sokkal observe könnyebb. your mind wandering around and Csak let it wander a little megfigyeled az elmédet, Csak- ahogy össze-vissza mászkál, amikor a gondolkodó elme. Hagyd őt mászkálni. Give it tasks, then it will leave you in peace. Adjál feladatokat, amikor az elméd működik az elmédnek, és akkor békébe hagy téged. Na. So, this is how I became who I am. Így váltam azzá, I aki don't know vagyok. whether it was conceivable, but this is the way I can put it in words. Most, hogy a végén vagyunk, megválaszolva az első kérdést, hogy váltál olyanná, amilyen. Így, ahogy elmeséltem, mondja Brigitte, nem tudja, hogy megértettétek-e vagy nem, de elmesélte a történetét. Köszönjük a figyelmet, tapsoljuk meg! Thank you. Yes. Na, It can be light. könnyű lehet Yes, könnyedén, it's difficult, but nehéz is, that doesn't kill you de nem öl meg minket az út, if lehet you könnyen keep is, the access. hogyha megtartod a tengelyt. It's an effort, yes. But why should only I have to make efforts? Miért kéne erőfeszítenem? Megtörténik amúgy. So, I offer people that if they want to meet you, they can find you outside Sure, in next sure, minute. Tehát sure. most, ahogy az lesz a kérésünk, hogy menjetek ki most a sátorból, hogy föl tudják készíteni a segítők a következőre, és ha akartok még Brigittével találkozni itt kint, megtaláljátok. Kettőtökkel, köszönöm.